Üdvözlök mindenkit, Karikó Csongor vagyok, doktori hallgató, és implicit felületek polinomális közelítés alapú megjelenítéséről fogok beszélni. Az implicit felületeket egy olyan függvénnyel definiáljuk, amely a tér minden pontjához egy valós értéket rendel, és ennek a függvénynek az érushelyeinek a halmaza alkotja lényegében a felületet. Egy ilyen függvény Lipschitz folytonos, hogyha tetszőleges két pont esetén teljesül az, hogy a két pontban felvett függvényértékek távolsága az nem nagyobb magának a két pontnak a távolságának egy konstans szorosától. A gyakorlatban azonban sok esetben jellemzően egy befoglaló dobozon belül vagyunk csak kíváncsiak a felület kirajzolásakor, így lényegében egy lokálisan megfelelő Lipschitz konstans általában adható. A jobb oldalt egy ilyen eset látható. Maguknak az implicit felületeknek a megjelenítésére többféle módszer létezik, ezek két családba csoportosíthatóak. A közvetett módszerek először egy háromszaghálóvá alakítják a felületet, a reprezentációt, ilyen például a Marching Cubes vagy a Dual Contouring. A közvetlen módszerek pedig lényegében a sugármenti gyökkeresés problémáját oldják meg, például a Ray Matching, Sphere Tracing vagy Segment Tracing jellegű és hasonló módszerek. Hogyha egy Lipschitz folytonos implicit feletről beszélünk, akkor ezeknél a módszereknél kihasználható az, hogy egy tetszőleges pontban a Lipschitz konstans segítségével tudunk egy biztonságos lépéstávolságot meghatározni a sugár mentén. Erre épül a Sphere Tracing algoritmusa, amely így lépéseket ismétel egészen addig, ameddig konvergál vagy divergálnak a lépés között. Az ötlet alapvetően az, hogy helyettesítsük a sugár mentére leszűkített függvényt egy változós polinommal, és a gyakorlatban azt szerettem volna megvizsgálni, hogy ilyenkor milyen hibával oldható meg a megjelenítés. Természetesen szükség van arra, hogy a sugár mentén több polinomot is illesszünk a pontos megjelenítéshez, majd ezeken lehet akár például Lipschitz konstans becsülni, vagy egyéb gyökkereső megoldásokat is alkalmazni, például a Yüksel-féle gyökkeresőt. A jobb oldalt látható néhány ilyen példa. Ugyanakkor komplexebb felületek esetén probléma merül fel a sugár felosztása körül, illetve a pontos polinomillesztés el. Így a kutatást az jobban meghatározott algebrai felületek vizsgálata felé folytattam. Az algebrai felületek olyan speciális implicit felületek, ahol a függvény egy háromváltozós polinom, így elméletben lehetséges az, hogy hibátlanul illeszünk rá egy változós polinomot a sugár mentén. Megvizsgáltam azt, hogy különböző polinombázisokban ez mennyire működik, illetve milyen felbontási heurisztikákat tudunk adni esetleg. A polinomillesztést a sugár és a befoglaló doboz metszetén vett mintákra valósítottam meg. Ezeket a mintákat a Chebyshev gyökök mentén vettem az eredeti F függvényből, így mivel ismerjük az algebrai felületnek a fogszámát, amely mondjuk legyen n, akkor n+1 minta segítségével elméletben pontos polinomot illeszthetünk. Az illesztéshez pedig a képen is látható mátrix használható fel többek között. Amikor így rajzolunk ki egy felületet, akkor alapvetően két forrásból származhatnak hibáink. Az egyik az illesztés és kiértékelés, a másik a gyökkeresés. Itt most a bázisok összehasonlításához alapvetően a illesztés az, ami releváns, illetve korábban is ez a hiba merült fel. Így erre fókuszáltam. A gyökeresést pedig egyszerű Ray Matchinggal valósítottam meg, azaz sugár mentén fix hosszú lépésközök szerint haladtam előre egészen addig, ameddig egy jelváltást nem tapasztaltam. Ez lehetővé teszi egy közvetlen összehasonlítást a bázisok között. A továbbiakban két tesztfelületről fogok eredményeket mutatni. Az egyik egy hatott fokú, a Barth hatott fokú algebrai felület, a másik pedig a Kalix felület, amely egy ötöt fokú felület Hausertől. Itt a képen is kiemelt régiókra fogok fókuszálni. Legegyszerűbb esetben alkalmazhatjuk a hatványbázist, ugyanakkor itt nem meglepő módon meglehetősen zajos eredményt kapunk, hiszen ilyenkor az illesztési mátrixunk egy Vandermonde mátrix, amelyről jól ismert, hogy rosszul kondicionált. Bernstein bázisban már ennél kevésbé zajos eredményeket kapunk. Itt a de Castel-Joux féle kiértékelési algoritmust alkalmaztam.
Sebészes bázisban, hogyha az illesztési mátrixot konstruáljuk meg, akkor meglehetősen sok numerikus hibával találkozunk. Ugyanakkor itt lehetőség van diszkrét koszinusz transformáció segítségével is megvalósítani az illesztést. Ekkor meglehetősen jó eredmények születnek, bár még mindig zajosak. Összehasonlításképpen pedig a Lagrange interpolációt is kipróbáltam a problémára, ahol nincsen illesztési mátrix. Itt viszont a kiértékelés során merül fel hasonló mennyiségű numerikus hiba. Ha megvizsgálunk egy ilyen problémás pixelt, akkor látjuk is, hogy alapvetően a függvényérték és a polinom értékeik közötti különbség az meglehetősen kicsi, a gépi epsilon nagyságrendjében van. Ez előre is vetíti, hogy miért ilyen problémás ezeknek a felületeknek a pontos megjelenítése. Ugyanakkor, hogyha szegmensekre bontjuk a polinomunkat ilyenkor is, akkor azzal a értékkészlet a sugár adott szegmensén mentén eléggé lecsökken kiterjedésében ahhoz, hogy kevesebb numerikus hibánk legyen, így még a numerikusan problémásabb bázisok esetén is pontos megjelenítés válik lehetővé. És ez látható az adott pixeleknél, a grafikonon is. Ugyanakkor felmerül a kérdés, hogy mikor kell felosztani, hány szegmensre kell felosztani, hol vágjuk el a sugarat. Itt megvizsgáltam azt, hogy mennyire tudjuk megmérni a sugár mentén az illesztés hibáját. Ugyanakkor, mint ahogy ezt láttuk a korábbi grafikonokon, az eredeti függvény és az illesztett polinom meglehetősen közel van egymáshoz, így a kivonás után a relatív hiba meglehetősen magas lesz. Ez úgy jelenik meg a jobb oldali ábrán, ahol az minél zöldebb egy pixel, annál több szegmens lett felhasználva a megjelenítéséhez, hogy ebből a hibából fakadóan itt a szegmensekre osztásban is zaj van. Így nem igazán tudjuk ez alapján megvalósítani a felosztási heurisztikánkat. Próbálkoztam több felosztási heurisztikával is, nagyjából egy tucatnyival. Végeredményképpen a legjobban működő heurisztika az a minták nagyságrendjei alapján dönti el, hogy fel kell osztani tovább a szegmenst. Ugyanakkor itt is látszik az, hogy egyfelől komplikált a szerkezete a felosztásnak, amely a modern gépi architektúráknál teljesítményromláshoz vezethet, és hogy nehéz egy jó küszöbértéket beállítani, amely minden nézőpontból is egyaránt jól működik. Mindezt úgy, hogy közben ne legyen sok fölöslegesen kiválasztott pixel. Tehát felmerül a kérdés, hogy egyáltalán megéri-e ezt a heurisztikához folyamodni teljesítmény szempontból. Teljesítményméréseket egy Nvidia RTX 4060-as laptop GPU-n valósítottam meg a alábbi 3 felület esetén, és azt láthatjuk például a 6 fokú felületünk esetén, hogy a egyenlő felosztás, ahol azonos hosszú szegmensekre osztunk, már gyorsabb minden esetben, mint például a heurisztikus felosztás, és azt is látjuk, hogy ha egy gyorsan kiértékelhető bázist választunk, akkor a közvetlen eredeti függvény kiértékelésénél is gyorsabb lehet. Ugyanez látszik a negyedfokú felületünk és az ötödfokú felületünk esetén is. Tehát összefoglalva arra jutottam, hogy a polinomok kiértékelése, hogy ez várható volt, gyorsabb, komplikáltabb F-függvények kiértékelésénél, így javítható velük a megjelenítés sebessége, azonban gyakorlatilag mindig szükség van a polinomok és a sugár elosztására, még akkor is, hogyha elméletben lehetséges a pontos illesztés. A felosztáshoz viszont jó heurisztikát találni nehéz, és egy egyszerűbb gyökkereső, mint a Raymarching esetén, ahol a futásidőzöme a gyökkeresésre megy, nem is igazán javít a futásidőn. További kérdések a jövőre az, hogy hatékony gyökkereső algoritmusokat vizsgáljunk a problémán esetén. A felosztási heurisztikákkal lehetne még foglalkozni szintén. A fél év során született egy publikáció és egy poszter, vannak hivatkozásaim, és köszönöm a figyelmet.